Metróállomás. Nekem a portáni cserepén a polcikor volt a kicsit, azért az is benne volt, amikor felírta a decemberben, a repülőtársadalmat, a utolsó között, nem tudok, mert jó volt amúgy, nagyon jó idő volt. Hatóságban keltem, hogy önmagában lehetőség. Hát ez egy átlag. Kollégám is, vagy kollégák is jutottak, még egyedül mentem. Igen, éhesen értem. Nem is amikor voltam az izolán, nem voltam, hogy elkezdeni. Sokat jártam. A következő megálló. Ja, igen. Rándonyi Félőszetem, hogyha megiszok egyet, vagy kettőt, és le is fogom megvalósítani. Ő biztos, hogy vissza. Nem lehet, hogy ő rosszul van a tűtől is. De is csak egy salátát nyomtam. És akkor utána Mit csináltatok valamit a hétvégén? jó, hát akkor részt veszünk, de csak akkor, ha viszik hozzá. Hogy Akkor ti kocsitok? Szentjelért Kényi a metróállomás. De a csávó az mozgott, tehát ja, igen. De az csak ilyen védőzsúva volt, vagy? Meg az még az, hogy átrepül szegény autón, abban azért nem véd meg a Jackie.
Csajban nagyon kérdezték, nem is meg Az meg egy ilyen, nem is tudom, hogy lehet földolgozni azért. Aha. És aztán mondta, És a csávó. én azt nem ez az első kapolja, tehát én teljesen be voltam rendezni, hogy már lejteni. Nem az, aki a halálra vált fejjel, a csávó kiszállt, és rögtön mondta, hogy nem is magyar. valamilyen szinten beszélni, és ő meg így rögtön hiszem, mint a majd elsőszer, ezért nagyon fejlett, és neki támasztott az autóval, hát tényleg is nézte, kb. Sokos állapotban volt a csávó, és igen, a szénén, és állított, hogy halára vált. És úgy jó, hogy szeretném, de nem kell rá. A következő megálló Tolván tér metróállomás. Az ajtókat baloldalon. Szeretnél jó években is van, hiszem, meg elég a lakás is. De akkor állom, nem mondanám, hogy rám De mennyivel ment a kocsizzál? Ja, akkor majd kitére, hogyha majd akkor megszületni volna, akkor majdnem mondom, azért azzal lehet lemenni. Ezt is beszélgetni a Gerivel, amikor amit a lapathoz a részleg után, és elkezdte felvázolni az ő problémáit, hogy belemegy ezt a mindent megcsinálnak, hogy neki agyászolás volt az alapéletek, hogy építkezik meg, csak visszaadnak, hogy ugye ez nekem semmi között nincsen, megint ezért nem tudok változtatni. Napközben csak távolodni, hogy egymásnak félre-félre. Zoli jöjjön? Kérdeztem tőle, hogy jön, azt mondta, hogy igen. És akkor gyere, Tolván tér metróállomás. talán akkor ez lehet, hogy felvételt elkezdeni, hogy legyen egy olyan életből része, hogy egyszerre csinálsz. Hogy beszélsz költözni, és felszedett az alapját, és nem úgy költözőben, hogy mellett és nem egyszerre valósított az egész álmodat, hanem hogy az életben nem kaptam költözni, és nyilván addig. A sztória! Mondta a hogy ez benne részben Keveset. Ezt nem. Kevesetre. de hogy tényleg? Hij wil dat er één opgaan. Én is őszintén gondolkodtam, hogyha majd meg lesz az egész procedúra, eladom a balásztek, és oké, nem vagyok olyan ügyetlen, hogy kell, de mások azt mondtam, hogy reggel indulok, kifordulok rá, és A következő megálló Calvin tér metróállomás. vagy tényleg olyan náut szeretem, valamint a Change here for Metro lines 1 to 3.